itt csücsülünk a világ egy kis szegletében, és nagyítóval látjuk azt, hogy mi az, ami egyébként kicsiben történik a szervezetekben, amikor versengő vezetők vezetnek egy vállalatot. Ugye Trump vámokat szabott ki Kínával kapcsolatban, és nem mellékesen még véleményt is nyilvánítottak a fiával együtt arról, hogy mit gondolnak egyébként a kínai gazdaság működéséről. Mire ugye elárasztotta az internetet és a TikTok csatornát a kínai paraszt gyártulajdonosok reklámkampánya arról, hogy akkor tessék, itt lehet nálunk megvenni ilyen és olyan táskákat. Nem értek a gazdaságpolitikához, nem értek ahhoz, hogy melyik a jó Louis Vuitton és melyik a hamis gyártmányú Louis Vuitton táska, viszont amit ebből látunk az az, hogyha erővel akarod lenyomni a másikat, és minősíted közben a másikat, akkor az a fagyi vissza fog nyalni. Attól függően fog visszanyalni, hogy éppen milyen pozícióban van a te partnered, akit leszeretnél nyomni. Tehát, hogyha egy alacsonyabb beosztottról beszélünk, akkor lehet, hogy a hátad mögött fog fúrni, mert csak ahhoz van ereje, de azért hosszú távon eléggé betegítő tud lenni ez egy vállalati kultúrában, és neked sem fog jól jönni vezetőként. Ha egyenrangú szinten versengsz egy kollégáddal, akkor egyértelműen ugye a cápák találkoznak az óceánban, és vértől iszamos lesz az óceán, és folyton figyelned kell, hogy honnan is mi történik. Ha meg nyilván fölfele próbálsz megversengeni, akkor meg annak a karriernek ugye nagyon gyorsan vége szakad. Így lázadtak föl most tulajdonképpen a kínai dolgozó kézművesek, táskakészítők mindaz ellen, ami történik, és egyébként látjuk az összefogás példáját is, mert hogy nagyon-nagyon szép az, ahogy a kínai kormány és a vezetők kiálltak amellett, hogy hát igen, ugye Kína már 5000 éve létezik, amikor még az Egyesült Államok nem is nagyon létezett, úgyhogy mi azt gondoljuk, hogy ezt túl fogjuk élni, és támogatjuk ebben az embereinket. Hát, melyik az, ami szimpatikusabb neked?